Kedves gyerekek, ma egy nagyon érdekes mesét hoztam nektek. A címe az ifjú és a szellem. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy faluban egy fiatalember, meg az idős anyja. Előkelő családból származtak, de nagyon szegények voltak. Nem volt más vagyonuk, mint a kis kunyhó, amelyben laktak, és egy picinke darab föld, amelyen zöldséget termesztettek. Az öregasszonynak egyetlen vágya volt, hogy fia megnősüljön. Megöregedett, szerette volna, ha szorgalmas menyet kap, aki segítségére lenne. Mikor nősülsz már meg? Kérdezte a fiát. Mikor hozol már asszonyt a házhoz, aki segít a házi munkában? A fiú szeretett volna gondoskodni édesanyjáról, azt akarta, hogy boldog legyen, de olyan szegény volt, hogy egyszerű esküvőre sem tellett. Ugyancsak elunta már a nyomorúságot. Látta, hogy mások elmennek a faluból a nagyvárosba, és gazdagon térnek haza. Végül elhatározta, ő is a városba megy, és addig haza sem jön, még elég pénze nem lesz a nősüléshez. Elmegyek a városba, anyám, szólt egy napon. Sok pénzt keresek, aztán hazajövök, amikor majd megnősülök, és mindjárt boldogan fogunk élni. Ne menj el, kérlelte szomorúan az édesanyja. Ha velem vagy, az minden gazdagságnál többet ér. Ha elmégy, hiába, enyém akár a világ minden kincse. De hiszen azt akarod, anyám, hogy asszonyt hozzak a házhoz. Hogyan tarthatnám el a feleségemet, ha nincs elég pénzem? Éppen a kunyhó ajtaja előtt állt egy öreg fügefa, amelyen egy szellem élt. Kihallgatta ezt a beszélgetést, és azt mondta magában. Milyen csodálatos lehetőség! Mihelyt az ifjú elmegy, felöltöm az alakját, és elfoglalom a helyét. Akkor aztán élhetek a barátságos kis kunyhóban, és az öregasszony majd főz nekem. Megelégeltem már, hogy a hidegben ennek a fának a tetején éljek. Mi tagadás, megelégeltem már azt is, hogy szellemként éljek. Másnap reggel az ifjú elbúcsúzott anyjától, és az öregasszony könnyes szemmel megáldotta. Ezután az ifjú útjára indult. A szellem várt, míg le nem szállt az este, s akkor magára öltötte a fiatalember alakját, és bekopogott a kunyhó ajtaján. Az öregasszony az ajtóhoz sietett. Vajon ki lehet az ilyen késő éjszaka? Kérdezte magában. Kinyitotta az ajtót. Hát a fia állott. Mi történt? Kérdezte az anya. Hosszú útra indultál, miért jöttél már is haza? Csak nem vagy beteg. Ó, anyám, nem tudtam elviselni a gondolatot, hogy elhagytalak, felelte a szellem, mintha csak ő volna az öregasszony fia. Meggondoltam magam, elhatároztam, hogy a faluban maradok, és abból a kevésből fogunk élni, amink van. Az öregasszony meghatódott, örült, hogy visszakapta a fiát, boldogan sürgött, forgott, vacsorát főzött, ágyat vetett. Ettől fogva a szellem úgy élt a kunyhóban, mintha ő volna az öregasszony fia. Sokkal kényelmesebb volt, mint a fán lakni. Nagyszerűen érezte magát. Elmúlt egy év, s az ifjú hazatért a faluba. Izgatottan sietett a kunyhó felé. Milyen boldog lesz anyám, amikor viszont lát, és megmutatom mindazt, amit neki hoztam. Bekopogtatott a kunyhóba, s egy ifjú nyitott ajtót, aki szakasztott olyan volt, mint ő. Mérgesen ráförmett a jövevényre. Ki vagy te? Mit keresel a házamba? A házadban? No nézd csak, mit keresel te az én házamban? Hol van anyám? A szóváltás hallatán kijött az öregasszony. Anyám, kiáltott az ifjú, mi történik itt? Ki ez az ember? Hát ezt meg hogy érted? Vágott vissza haragosan az öregasszony. Ez az én fiam. Ki vagy te? Az ifjú hiába próbálta meggyőzni anyját, hogy ő az igazi fia, csak nem hitt neki.
Az öregasszony és a szellem közös erővel kilökték az ifjút a kunyhóból, és becsapták az ajtót. Szegény fiú nem tudta, mit évő legyen. Kétségbeesésében elhatározta, hogy a fejedelemhez, az ország uralkodójához folyamodik. A fejedelem türelmesen meghallgatta a történetet, és maga elé hívatta a másik fiatalembert is. Jól megnézte előbb az egyiket, majd a másikat. Egyformának látszottak. Apróra kikérdezte őket, de még így sem tudta eldönteni, melyikük az öregasszony igazi fia. Az ifjú minden áldott nap elment a fejedelem udvarába, de nem tudta meggyőzni az uralkodót, hogy a gonosz szellem kitúrta az otthonából. Egy napon, amikor szomorúan ballogott hazafelé, egy csapat fiú mellett ment el, akik a mezőn játszottak. Az egyik gyerek odaszaladt hozzá. Miért vagy olyan szomorú? Kérdezte. A fiatal ember nagyot sóhajtott. Senki sem akar rajtam segíteni. A házamba betelepedett egy csaló. Még az anyám is azt hiszi, hogy ő a fia. Nincs igazság ezen a földön. Gyere el a mi fejedelmünkhöz, mondta erre a fiú. Mondd el neki a bajodat, ő talán tud segíteni rajtad. De hiszen éppen most jövök a fejedelemtől, még ő sem tud tenni semmit. Nem, ne ahhoz a fejedelemhez menj, a mi fejedelmünkhöz gyere, unszolta a fiú. De hát ki a ti fejedelmetek, hiszen egy országnak csak egy uralkodója lehet. Gyere csak el, majd meglátod. A gyerek választ sem várva karon fogta az ifjút, és oda vezette, ahol a társai játszottak. Egy ragyogó szemű fiú ült köztük a földkupacon. A gyerek, aki az ifjút oda vezette hozzájuk, mélyen meghajolt, és így szólt. Felség, ez az ember különös történetet akar elmondani, és az igazságot keresi. Halljuk a történetedet, jó ember, szólt a fiú, akit a többiek felségnek szólítottak. Az ifjú bosszus volt, mert azt hitte, csúfolódnak vele. Ez nem tréfa, számomra ez élet és halál kérdése. Mi nem tréfálunk, valóban segíteni akarunk rajtad, mondta a földkupacon ülő fiú. Igaz együttérzés hallatszott a hangjából. Társai nem nevettek rajta. Így hát a szegény fiatalember elmondta mindazt, ami történt. Segítek a bajodon, mondta a fiú, de csak egy feltétellel. Mi legyen az? Ítéletemet holnap reggel hozom meg, de a fejedelemnek és a minisztereinek, meg a falu összes lakosának jelen kell lennie. De hát, hogyan vehetném rá őket, hogy ide jöjjenek? A fejedelem a fejemet véteti, ha javasolni is merészelek ilyesmit. Ez már a te dolgod, mondta határozottan a fiú. Az ifjú ugyancsak aggódott, de nem volt mit tennie. Összeszedte minden bátorságát, megint elment a fejedelemhez, és előadta különös kérését. Nagy meglepetésére az uralkodó nem haragudott. Ösztökélte ugyanis a kíváncsiság. Nyomban beleegyezett, hogy elmegy, és magával viszi az összes miniszterét. Így hát másnap reggel a fejedelem, egész udvartartása és a falu népe kiment a mezőre. Természetesen ott volt az ifjú, az anyja, meg a szellem is. Biztos volt dolgában. Ha a fejedelem nem tudott dönteni, gondolta, akkor egy gyerek sem járhat nagyobb szerencsével. A fiú köszöntötte a fejedelmet, és elfoglalta helyét a földkupacon. Azért jöttem ide ma reggel, mert megígérted, hogy megoldod azt a rejtét, amellyel én sem tudtam megbirkózni, mondta keményen a fejedelem a fiúnak. De ne felejtsd, ha kudarcot vallasz, szigorúan megbüntetlek. Igenis, felség, felelt ünnepélyesen a fiú. Az emberek visszafojtották lélegzetüket. Egy gyerek akar igazságot tenni, az ország hatalmas uralkodója meg csak áll és figyel. A fiú először egy hosszú, vékony nyakú palackot kért. Mikor elétették, így szólt.
Aki ebbe a palackba bele tud bújni, az az anya igazi fia, és a kunyhó jogos tulajdonosa. Mielőtt a megrémült ifjú tiltakozhatott volna a különös próbatétel ellen, a diadalittas szellem összezsugorodott akkorára, mint egy piciny bogár, és berepült a palackba. A gyerek gyorsan bedugaszolta, azután megparancsolta az ifjúnak, hogy dobja a palackot a tengerbe. A csaló szellem volt, aki felöltötte ennek a szegény embernek az alakját, magyarázta a fiú a fejedelemnek, és sikerült bolondá tennie mindenkit, még ennek az ifjúnak az édesanyját is. A fejedelem el volt ragadtatva. Hogyan tettél szert ennyi bölcsességre ilyen fiatalon? Kérdezte. Mi tehénpásztorok vagyunk, felség. Így szoktuk legeltetni a teheneinket. Egy napon rátaláltunk erre a földkupacra, s úgy gondoltuk, érdekes lesz játszani rajta. Bíróságot játszottunk, s rájöttünk, hogy aki ideül, olyan nagy bölcsességgel telik el, hogy a legkörmönfontabb bajokat is meg tudja oldani. Felváltva ültünk a földkupacra. Történetesen most éppen rám került a sor. Nekem nincs hatalmam, felség, minden hatalom ebben a varázslatos földkupacban rejlik. A fejedelem nyomban megparancsolta embereinek, hogy ássák fel a halmot. És íme, a földkupac alól egy gyönyörű trónszék került elő. Drága kövekkel volt borítva, és 32 csodálatosan faragott égi hajadon tartotta. A fejedelem a trónushoz lépett, s fel akart ülni rá a szokásos módon, keresztbe tett lábakkal. Ám ekkor hangot hallott, az egyik faragott szobor megszólalt. Állj, mondta, ez a trónus a nagy Vikramáé volt. Mielőtt ráülnél, be kell bizonyítanod, hogy vitézségben és bölcsességben vetekedhetsz Vikramával. Figyelj ránk, s elmondjuk, milyen nagy fejedelem volt ő. Azután a 32 szobor mindegyike elmondott egy-egy mesét a bölcs és vitéz Vikramáról. S midőn az utolsó mese is elhangzott, az égi hajadonok felemelték a trónust, fel a magasba, a levegőbe, és elrepültek messze-messze. Itt a vége a mesének, csak még annyit teszünk hozzá, hogy a 32 égi hajadon 32 meséje ma is India szerte híres. Úgy nevezik őket, hogy Szimhaszanabatszi, azaz a trónus 32 meséje. Itt a vége, fuss el véle. Remélem tetszett nektek a mese. Sziasztok!